Sokan leveleztek egymással. Már az ókorban is megvolt az emberekben az igyekezet, hogy közlendőiket úgy továbbítsák, hogy a be nem avatott harmadik el ne olvashat. Szerelmesek, üzletemberek, hadvezérek és kémek, valamint az alvilág sötét teremtményei egyaránt használták a titkosírást. És mint minden más, ez is tökéletesedett az évszázadok során. A fejlődésnek ezt a menetét igyekszünk az alábbiakban követni, amikor bemutatjuk a titkosírás rengeteg változatának legérdekesebbjeit. A titkosírások közül a legegyszerűbb, amely állítólag Julius Cézártól származik. Ennél egy ABC-t eltudunk a másik alatt. A felső ABC-ben olvassuk a szöveget, az alsó ABC betűi szerint pedig leírjuk. A titkosírásokban a hosszú magánhangzókat gyakran a rövid párjukkal helyettesítjük. E szöveg holnap este érkezem, a fenti eltolás szerint a következő képpen hangzik: Z, E, C, E, P, G, Ü, I, J, Ü, V, H, B, Ü, Ö, Ü, D. Először is csinálunk egy 6x6-os négyzetet, mindegyik kocka 2x2-es. Aztán kivágunk 9 tetszőleges lyukat benne, és a jobb felső sarokba egy plusz jelet rakunk. Ezzel lehet könnyebben majd elolvasni, mert ha így rárakjuk a lapra, ide beírok majd betűket, és tudják, hogy a jobb felső sarokból kell kezdeni. Úgy kezdjük az egész elolvasást, hogy a jobb felső sarokban van a plusz jel. Mikor jössz? Kérdőjel. Aztán jobbra kezdjük el forgatni. Hozzánk. Megint jobbra. Várlak. Nagyon. Megint jobbra. Na. Felkiáltójel. Kristóf pont. Ebből, ha valaki meg akarná kaparintani, ezt olvasná ki. Bonyolultabbá akarjuk tenni, le is írhatjuk egy sorba, és neki csak az lesz a dolga, hogy beleírja a négyzetbe, a rácsba, bocsánat, és ezúttal ki tudja olvasni. És amikor ez a másik megkapja, kibontja, és ezt, ami itt áll, beírja ebbe a négyzetbe. És aztán rárakja a jobb felső sarokra a négyzetet, és elolvassa. Mikor jössz? Jobbra fordít. Hozzánk. Jobbra fordít. Várlak. Nagy. Ó. Na. Felkiáltója. Krisi. Bocsánat, Kristóf. Lehet a betűk helyett képeket és kisebb rajzokat is írni. Bemutatjuk a képírást. Fenti ABC-vel holnap várlak.
Létezik egy olyan fajta titkosírás is, amelyet lehet kapni boltokban. Fehérrel, filccel felírok valamit erre a papírra, és utána fekete filccel előhozom, és látható lesz. Az ókori titkosírások első formája az volt, hogy egy rabszolgát kopaszra nyírtak, és a fejére ráírták az üzenetet. A rabszolgát ezután egy sötét helyre bezárták, nehogy tükörből elolvashassa vagy másnak megmutathassa az üzenetet. Mikor kinőtt a haja, útnak eresztették. Akinek az üzenet szólt, újból lenyiratta a rabszolga haját, elolvasta az üzenetet, és azután lemosatta vagy más módon olvashatatlanná tette az írást. 8x2 betű található egymás mellett. Ezek a kulcsszavak, amelyek arra valók, hogy ha a leírandó szövegben a baloldali betű fordul elő, akkor helyette a jobboldali betűt írjuk, a jobboldali helyett pedig a baloldalit. Ha olyan betűnk van, amelyik nincs meg a fenti csoportokban, akkor azt változatlanul hagyjuk. Például a Szeged szóból az S helyett űt írunk, az E változatlan marad. Az E helyett L-et írunk, a G megmarad. Az E helyett újra L-et írunk, a D változatlan. Tehát Szeged, ÜZLGLD. Ha olyas valakinek írjuk le ezt a szót, hogy ÜZLGLD, aki ismeri a fenti 8 kulcsszót, akkor az illető úgy szólván folyékonyan el tudja olvasni a titkosírást. Aki bonyolultabb titkosírást akar ebben a változatban, az kitalálhat a többihez még egy kétbetűpárt. Például ZA, BV, DN, stb. De aki igazán elolvashatatlanná akarja tenni a levelét, az a már egyszer titkosírással leírt szöveget egy újabb kulcsszócsoport segítségével még egyszer leírhatja. Megismerkedtünk már a titkosírások egy-néhány változatával, melyek azonban még mind meglehetősen egyszerűek. A 17. században állott be a titkosírás nagy fordulata, amikor Wigner, francia tudós, megszerkesztette híres táblázatát. Ez a táblázat tetszőleges kulcsszó segítségével használható, és szinte végtelen, tehát megfejthetetlen lehetőségeket nyújt. Az így szerkesztett titkosírást csak akkor tudjuk elolvasni, ha ismerjük a kulcsot. Legyen a kulcsszó például karton, és az elrejtendő szöveg kedden 10-kor. Az eljárás most a következő. Leírjuk a szöveget, kedden 10-kor. A titkosításhoz annyiszor írjuk le a kulcsszót a szöveg alá, ahányszor csak lehet. Sor, kedden, 10-kor. Oszlop, karton, karton. Az itt egymás alatt álló betűk megadják, hogy a táblázat melyik sorának, melyik oszlopában álló betűvel helyettesítjük az üzenet egyes betűit. A K-val jelölt oszlop K-val jelölt sorában U betű szerepel. Az E sorának A oszlopában E betű szerepel. A D sorának T oszlopában Z betű szerepel. És így tovább. A táblázat. Ilyen táblázatot mi is nagyon egyszerűen készíthetünk. Először csinálni kell egy 28 kocka x 28 kockás négyzetet, majd fölülre és bal oldalra fel kell írni ezeket a betűket. Majd tetszés szerint be kell írni a négyzetekbe a betűket. A kedden 10-kor helyett a következő szöveget kapjuk. U, E, U, Z, B, E, I, O, E, D, F. Aki ezt a szöveget megkapja, az a kulcsszó segítségével visszakeresi a táblázatban az eredeti szöveget. Megnehezíti a megfejtést az az eljárás, amit a hadászatban is használnak, hogy a kulcsszót bizonyos időközökben és bizonyos sorrendben cserélik.
Még jobban megnehezíti a titkosírás elolvasását avatalatlan részére, ha az egyik eljárásra, például Wigner táblázat alapján kapott szöveget egy másik rendszer vagy kulcsszó segítségével újra áttesszük. Létezik ez az utolsó titkosírásunk, amikor a betűket számokkal helyettesítjük. Igaz, ez kicsit könnyen megfejthető, de ha nagyon gyorsan akarjuk leírni, ez is megteszi. Ennyit szerettük volna most bemutatni a titkosírások számtalan fajtáiból, és most el is búcsúznánk. Viszlát!